Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Szokás szerint a erős hét után, ugye a hónap első hete után még egy gyengébb hét szokott jönni már, mint ami az adatokat illeti. Ez most sem lesz másképp. Főleg ugye, ha megnézzük, hogy kimondottan csak a európai és az amerikai hírekre szűrünk. Aztán úgy javaslom mindenkinek ezt a kis szűrőt időnként használni, aki nézi a funda híreket. Gyakorlatilag USD hírek szinte semmi nem lesz. Csütörtökön lesz egy ilyen szokásos segélykérések, illetve pénteken lesz majd Michigani Sentiment Index, valamint kiskereskedelmi eladások. Ettől viszont jóval érdekesebb lehet, mert pénteken jönnek a Európában a francia, német, illetve az európai GDP, illetve CPI adat, ami szintén ugye a GDP vélhetően olyan nagyon nagy kilengés nem fog mutatni az eddigi gyengéhez képest, de azért benne van a pakliban egy gyengébb GDP, ami tovább mozdíthatja lefele adott esetben az euró-USD-t. Visszakapcsoljuk a többit, akkor sem látunk túl sok igazán érdekes dolgot. Ugye a kínai CPI az a vártnak, vagy megegyezik a korábbival, ugye a vártnak is megfelel, de itt a kínai adatoknál az előrejelzést azt is fenntartásokkal kell kezelni. A többi adat PPI lakáshitelek azok csökkentek, úgyhogy ami még kérdéses, hogy csütörtökön a kínai ipari termelés hozzá a előző havi mértéket, ugye az előrejelzés szerint igen, de ez igazándiból csak egy ilyen random oda illesztett szám, kínaiakról senki sem tudja igazándiból előrejelezni, hogy ott bent egész pontosan mi történik. Inkább csak a külső hatásokat lehet megfigyelni. Minden esetre a 8%-nál kisebb lesz, akkor azért az AUD USD, illetve a NZD USD az jelenleg akár ki is mozdulhat tovább lefele. Más lényegi hír a héten nem lesz. Nem, akárhogy próbálom nézni, nincs igazán érdekes hír, úgyhogy menjünk is át a naptára. Vagy a csártokra. Na nézzük, AUD-USD, ugye ez igazándiból csak hetes grafikonon, most több hetes grafikon lesz, mert úgy lehet látni a támasz ellenállásokat. Ugye jelenleg továbbra is ebben a viszonylag nem is olyan szűk tartományban, 0,89, illetve 0,85 tartományban mozog az árfolyam. Igazándiból ebből illetve ez a tartomány néha mostanra érte el ezt a méretét a múlt héten, de előtte egy szűkebb volt, tehát egy kicsit kibővült. Tulajdonképpen továbbra is hasonló a helyzet, mint amit az elmúlt hetekben, amiről az elmúlt hetekben szó volt, hogy gyakorlatilag nem tud ebből a sávból kitörni. Ugye ez a héten, ez egyfajta érzelmi kereskedés lehet emiatt, tehát ugye főleg ugye az amerikai dollárból kevés adat jön, ezért nem a hírimpulzusok, hanem ilyenkor lehet egy kicsit belelátni abba, hogy mi a piacnak a ítélete, olyan elengedett kézzel, ha így lehet így fogalmazni. Úgyhogy éppen ezért érdekes lesz, ugye ilyenkor nem is nagyon szoktam nyilakat rajzolni, hogy merre várom az ármozgást. Valószínűleg bármelyiket megközelítheti, 0,89 fölött azonban már jelentősen megnő annak az esélye, hogy egy erősebb korrekció beindul. De inkább nagyobb valószínűséget tartok egy gyengébb kínai adatnak. És akkor akár 0,85 alá benézhet, ott viszont a következő, és ezért kellett a hetes grafikon a következő jelentős ellenállás,
az a 0,80-as szint. Úgyhogy érdekes lehet megfigyelni ezt a végkifejlet. EURUSD, ez napos grafikon, gyakorlatilag ugye szépen a Európai Központi Bank hírére, ami azért igazándiból olyan nagyon erős bejelentés nem volt. Úgyhogy azon a napon szépen lecsapott, utána másnap jó, alaposan vissza is jött, úgyhogy nagyjából sok minden nem történt. Egy kicsi geppel nyitott fölfele, de nem tudott 0,25 fölé, 1,25 fölé nyitni, úgyhogy jó eséllyel, ugye itt egy kicsit piliszkál, aztán megy lefele. Mondjuk valószínűbb, hogy az 7 könnyen lehet, hogy ez a gyertya akár teljesen ilyen marad, ez a napos gyertya, tehát ugye a hét első felében még bankszünetek is lesznek Európában, úgyhogy ugye főleg a hét második felén várható komolyabb mozgás, volatilitás. Ugye még egy második szenárió, hogyha áttöri 1,25-öt, akkor valahol ide a 1,26 környékére, tehát valahol ez a trendvonal magasságába jöhet. Akkor viszont már egy ilyen ékesedő alakzat is jön, úgyhogy az egy külön történet lesz. Ha kialakul. GBP-USD. Itt is hasonlóan a sávok, a jelentős sávok. Ugye itt azért érződik egyfajta ellassulása a GBP-USD esetén. Nyilván ez annak is köszönhető, hogy már vannak jegybankárok, akik az első kamatemelés mellett szavaznak, úgyhogy majd a következő nagy menetelő talán a GBP lehet, ugye ha elindul a GBP-nél is a kamatemelés. Egyelőre még ugye a dollár ereje az, ami a meghatározó. Ugye 1,62 fölé, ha tudna menni, akkor technikailag legalábbis az jelentené azt a szintet, ahonnan erősebb korrekció megindulhat. Ugye jelenleg az 1,58 alá, ha be tud nézni, akkor hát szerintem maximum 1,56, de még talán addig se menne. Úgyhogy lefele a mozgás az már egyre lassuló erőt mutat. Elképzelhető, hogy az indikátorok, az oszcillátor indikátorok már valami divergenciát is jeleznek. NZD-USD. Ugye hasonló az AUD-USD-hez továbbra is. Itt is van egy jó nagy, bár nem olyan nagy luk, hogyha 0,77 alá be tudna nézni, akkor, illetve naposan alatt is zárna, akkor azért a 0,75-ös szint az abszolút nem irreális, akár már a héten kevésbé, jövő héten meg nem tudom pontosan milyen hírek lesznek, de általában mindig van egy ilyen mintázat, hogy egy héten több adat, a következő héten kevesebb, egy héten több adat, következő héten kevesebb, aztán néha van olyan, hogy csak egy nap van egy hónapban, amikor kevesebb adat van, és néha van, amikor akár 3 hét is van, amíg alig van adat. Itt viszont, ugye szintén itt még nagyobb a sáv és a csapkodás, tehát jó esélye van annak is, ugye, hogyha ezt nem tudja elérni 0,77-et, akkor megint leteszteli a 0,80-as szintet. Az olaj viszont érdekes dolog, ugye szépen, ahogy szó volt róla, a korábbi elemzőszobákban is szépen zakatolt lefele. Ugye itt nagyon megközelítette a 75-ös szintet, ugye ez az amerikai olaj, VTI. Ugye a kanadai dollár szempontjából, nyilván a két olaj amúgy nagyjából ugyanazt mutatja, de ugye elsősorban a kanadai dollár szempontjából nézem, tehát én például ezt a diát magamnak USD CAD 1-nek, USD CAD 2-nek neveztem el, úgyhogy ez is mutatja, hogy én ezt főleg az USD CAD indikátorának tekintem. Ugye egy elég erős
leszúrás volt, úgyhogy jó eséllyel most itt egy technikai alapú korrekció megindulhat. Ugye a kérdés az, hogy meddig. Az elsődleges célpont a 84-es szint. Ugye ez amúgy egybeesik az első Fibó szintét, most pontosan nem látom. 23.6-os Fibó 23.6-os szinttel gyakorlatilag egybeesik. Utána pedig valószínűleg a Fibó szintek elég jól ráillenek amúgy az ellenállásokra is, hogy ezek a Fibó szintek is használhatóak lehetnek, de azt gondolom, hogy az a 84-nél ugye első körben nem menne följebb. Ez viszont ugye az USD kadnál, főleg, hogyha egy gyors földcsapás lesz, és itt is ugye egyelőre még a nap elején még az USD erősödött a kaddal szemben, de ugye gyakorlatilag egy ilyen dupla csúcsszerű alakzat is kialakult. Nyilván az egyik csúcs egy kicsit nagyobb, de ez nem baj. Tehát, hogyha ez az előző csúcs alá vissza tudna nézni, tehát valahol az 1,12 környék alá tudna zárni naposan, akkor azért jó esélye van egy erőteljes korrekciónak. Ami azt mondom, hogy maximum amúgy nyilván az olajtól is függ a 1,06-ig. De nyilván valószínűleg is van egy viszonylag jól rajzolható trendvonal, lehet, hogy csak addig a szintig tud elmenni. De jóval nagyobbnak tartom az esélyet most főleg akár a hét elején egy kanadai dollár erősödésnek. És ugye az USA dollár Japán jen a másik, ahova nyíl került. Úgy tűnik, hogy főleg ugye, hogy ez volt talán a legerősebb ugye, kitörés az elmúlt hetekben. Éppen ezért azért az ilyen minél erősebb egy kitörés, azért annál erősebb szokott lenni a korrekció is. Úgyhogy nyilván az nem egy hét alatt, de akár ugye visszatesztelt egészen 110-ig, 111-ig is, és majd onnan meglátjuk, hogy hogyan tovább. Főleg azért nem látom valószínűleg, hogy 115-35, ez a korábbi csúcs fölé jöjjön, mert ugye nem lesz nagyon adat, tehát nincs most olyan új impulzus, ilyenkor pedig azért az emberek bizonytalanodhatnak itt, főleg akik benne vannak, hogy hát most azért mégis el kéne adni, vagy közel húzzák a stoppot, vagy valami, tehát valahol itt lehet egy szint 113 környékén, ahol nagyon sok stopp van, úgymond így utána húzva. Úgyhogy ők könnyen elstoppolódhatnak itt ezen a környéken, akkor pedig azért gyorsan visszajöttünk valahol ide. Ez a 110 alá nem hiszem, valahol 111. És ugye egyáltalán nem kizárt, hogy megvalósul az a szenárió, ami a múlt héten ugye itt berajzoltam, hogy egy ilyen, amit a USD-EP az utóbbi években nagyon szeret, egy nagy kitörés után egy ilyen zászlószerű ellaposodás. Aranyra is itt is bekerült nyíl, bár itt azért egy bizonytalanabb, itt is inkább a lefele. Tehát ugye amiről már hetek óta beszélek, ez nyilván ennek egy ellenkorrekciója, de úgy gondolom, hogy még idén elérheti az arany az 1000-es szintet. Úgyhogy a technikai kép is ezt mutatja. Gyakorlatilag most a korábbi 1180-as szint volt ami egy ilyen nagyon jelentős támasz volt, az alá beszakadt, majd visszatesztelte. És hogyha le tudja törni megint ezt a 1130-as szintet, akkor mehet tovább az 1000-es szint környékére. Itt közben jött egy komment, a USD-EP putra jól néz ki. Hát igen, amúgy valóban.
valóban jól néz ki putra. Most pontosan meg kéne nézni, hogy mennyibe is kerül, mert azért sokszor érdemes azt megnézni. Tehát például a múlt heti EURUSD út, ami még ugye megvan. Én azért volt bennem amúgy egy olyan érzés, hogy ott, amikor kicsi pluszba volt, akkor ott lezárni, mert hogy nem volt olyan nagy a bejelentés, de azért ennyire kevés pluszba nem szoktam lezárni, tehát néha azért hagyom. 70 dollár 90 napra, itt jön a válasz, vagy 70 dollár 9 napra, ez egy mini lot esetén, ugye? Igen. Hát igen, az már nyilván ez kockázat, tehát attól is függ, hogyha én általában azért úgy ezeket az opciókat most úgy kötöm, hogy, mint egy ilyen pici számlával kereskedő szemlélettel. Ugye azért is mindig az egy mini lottal kötöm, tehát ugye hogy lehet kisebb számlamérettel is kereskedni. Ugye ez a mögöttes koncepció. Tehát ugye az is drága volt, ugye nyilván, hogyha megnő a volatilitás, akkor azért drágábbak lesznek az opcióvásárlások, úgyhogy most egy kicsit ugye, tehát mondjuk egy ilyen 1000-2000 dolláros számla esetén meg kicsit drága, akár az előző heti, akár ez a mennyi volt, 70 dollár? Itt a csatablakom. Úgyhogy ez kockázat, illetve számlamérettől is függ. De igen, valóban jól néz ki, tehát azért benne van az, hogy 111-110 környékéig. Úgyhogy ezzel majd még fogok elmélkedni. Arany az inkább. Nyilván, azért még az aranyhoz annyit, hogyha ez az 1180 fölé tud zárni egy jelentősebb gyertyával, akkor azért könnyen visszajuthat a 1240-ig. Úgyhogy ebben még azért vannak bizonytalanságok. A német index, illetve az amerikai, tehát általában az indexek, ugye köszönhetően ugye egyrészt a japán jegybanknak, illetve azért az Európai Központi Bank is inkább mind a kettő, ugye most kezd el, ugye az Európai Központi Bank is ebbe a kvantitatív easing jellegű dologba beszélni, hogy a japánok az amerikaiakon is túl tesznek. Úgyhogy azért ez a részvénypiacoknak jól tett, viszont amikről a elmúlt időszakban volt szó, továbbra sem érzem azt, hogy egy erős bikapiac folytatódhat inkább, tehát ez majd lesz erről szerintem egy webinárium, hogy mi lesz a jövő évi kitekintő, de így előjáróban nem gondolom, hogy olyan jelentős sem magasabban lenne 2015 végén a részvénypiac, mint most. Viszont akkora nagy összeomlás sem várok. Azért még van jó esély arra, hogy idén 8400, tehát ott a 8000 környékére eljussunk. De ugye jelenleg azért fölfele megy. Ugye itt, hogyha pont a német indexet nézzük, akkor hogy ez a 9400, 9300, aminél most anyázik, ez valahol a Fibó 61-es szint. Úgyhogy ez még egy jó esély a lefordulásra. Főleg, hogy az Európai Központi Bank bejelentése sem volt egy nagy ágyú, tehát messze nem olyan, mint a japánok nyilatkozata volt legutóbb, úgyhogy van esély még az esésre. Ugye a S&P 500-nál kicsit más a helyzet, az amerikai részvénypiac, Amerikában azért lényegesen kevesebbek a problémák. Ugye visszatértünk de a 2000, sőt, ugye úgy se jöttünk a 2040-es szintre. Itt azonban van ez az érdekes alakzat. Kérdéses, hogy ezt így nehéz berajzolni, főleg, hogy ez több hónapos szintek, hogy valahol itt a 2040 kicsit fölötte levő szint lehet az, ahonnan lefordulhat. Ugye nyilván első körben valahol a 2000-es szint.
2020-as szint. Attól függ, hogy mekkora volatilitás lesz a héten. De jelentős, nagy erejű emelkedést azt nem várok, úgyhogy könnyen lehet, hogy igazándiból nem is jut a részvénypiac sehova a héten. Ez talán a legvalószínűbb ugye annak fényében, hogy kevés adat van, illetve ami ilyen nagyobb kő az adatok között, ami a hullámokat verhet, az a GDP, európai GDP adatok. Gyakorlatilag az az egy, illetve a kínai ipari termelés. Úgyhogy egy nagyon-nagyon gyenge európai GDP adat, az viszont azért gyorsan eljutathatja akár 9000-ig is a német indexet, illetve 2000-ig az amerikait. És ugye a végén szokás szerint a forint. Na, nem olvastam végig a cikket reggel, mert ez a devizahiteles nagyjából valami piaci áron fogják átváltani, ha jól olvastam. Bevallom őszintén, ugye nem nagyon szeretem olvasni a magyar híreket. Továbbra is azt gondolom, hogy ez főleg azért külső vezérelt deviza, és hogy az elmúlt időszak eseményei inkább azt mutatják, hogy fölfele menetelünk, illetve szerintem hosszabb távon meg fognak dőlni ezek a Euró-USD-nél az a 250-es körüli úgymond átlag maximum szint, és itt is ez a 320 szint is, de most így a közeljövőben ugye nyilván az egy-két hetes időszakban pedig a 310 fölé fogunk szerintem jönni. Nyilván ahhoz kéne egy újabb nagy meglepetés, hogy egy ilyen gyors felfele menet következzen, de egyelőre nem látom azt, hogy miért is jönnénk le vissza ide a maximum, azt mondom, a 305-ös szint. Ha olyan események következnek be, ami erősíti a forintot, de inkább azt mondom, hogy a 310-312 fölé közé várom a hétvége felé a forintot. Úgyhogy akkor végére is értünk. Sok szerencsét mindenkinek a kereskedésben. Sziasztok!